hoztak hozzánk, hogy emeltétek itt az estfényét. Először is mindenkinek nagy szeretettel és nagyon szépen köszönöm, hogy megtiszteltek jelenlétükkel és eljöttek. Én úgy hiszem, hogy ez az este ez egy nagyon szép este. A gróf és a grófnő, ha letekint és ránéz a gyönyörűséges kastélyukra, a gyönyörű házukra, akkor szerintem mosolyt csalunk az arcukra, mert a kultúra itt van. Egy nagyon szép előadás, egy színházi előadás és egy festménykiállítás tiszteleg az ő szellemiségük előtt. Amikor én először ide beléptem, akkor egy nyári nap volt, nagyon forróság, déli 12 kutyával, megrakott autóval. De amikor leparkoltunk a férjemmel és körbejártuk, akkor egyszerűen egy olyan béke szigeten lelte lelkünket, és tényleg a benső, tehát hogy éreztem, hogy igen, a gróf nem hiába, nem a Ferenciek terén lévő kis gyönyörű belvárosi lakásokat szerették, hanem igazán ide menekültek. És amikor jöttünk Budapestre, most is Szegedről, mert hogy szegedi vagyok, akkor is egy ilyen teljes időutazás volt, sok kamion mellé megérkezünk ide, a gyönyörű kertbe, ebbe az atmoszférába. Én Pesten az akadémián, a Festőszeti Akadémián tanultam még nagyon régen, és utána én visszakerültem Szegedre, és ugyanúgy én ott születtem, és mai napig ott élek, ott tanítok. És hogy miért fest egy festő Klebersberg Kuhnóról? Ez egy hosszú történet, nekem mindig a családnál kezdődik és végződik a történet. Nem találok ki semmit, hanem a témák találnak meg engem. Nagymamám az nálunk egy ikonikus személyiség az egész család életében. Ő nincs közöttünk, de amikor ő fejébe vette, hogy orvos és gyógyító lesz, ő Kolozsváron kezdte meg, kolozsvári, az egyetemet. De ő Trianon, és bezárták, és ott volt a nagymama harmadévesen, hogy neki egyetlen uta van, hogy gyógyítsa az embereket. És így kerül a család Szegedre, mert hogy a Szegedi Egyetem fogadja be a Kolozsvári Egyetemet. Így lesz a nagymamámból igazán orvos, gyógyító orvos, itt ismeri meg nagypapámat. És mivel hogy az egyetemünk most ünnepelte a 100. fennállásának emlékét, én úgy gondoltam, hogy a nagymamámmal úgy tudok tisztelegni, az ő szellemisége és fantasztikus egyéniség előtt, hogy megfestem azokat a helyeket, ahol ő járt az egyetemen. Azokat az épületeket, azt a templomot, ahol minden reggel 6 órás misére azért megjelent, azokat a klinikákat, ahol a lányaim végezhették az egyetemet, tehát egy olyan személyes időutazás volt, ami egy tisztelgés számomra, és az összes témám ilyen jellegű, hogy nagyon családhoz kötött, és semmit nem találok ki, hanem egyszerűen csak újra megfestem örömmel ezeket a helyszíneket és ezeket a képeket. Ez volt a nagymama, és akkor jöttem rá, hogy Klebersberg Kuhnó úton útfélen, én szegedi lévén nem is tudtam, hogy mennyi mindent köszönhetünk neki. És egyik téma jött a másikból, és jött egy Klebersberg világ, amit én szép idővel ismertem meg. Hogy minden klinikát, hogy minden egyetemi épületet, hogy minden könyvtárat, középületet, közgyűjteményt Szegeden neki köszönhetünk. És olyan jól el volt titkolva az ő neve, de az édesanyám sokszor sétáltunk a Domtér körül, és sose felejtem el azt a sétát, amikor egyszer felmutatott egy domborműre, egy megfeketedett csúnya, igazán mondhatni beleolvad a homlokzatba, a Domtérre menet, és azon a domborműn ott volt Klebersberg Kuhnó. Profilban, a jellegzetes nagy orrával mindenki felismerhette, hogy ki ő, és édesanyja mondta, hogy ő Klebersberg Kuhnó. Hát gyerekként nagyon megfurcsalottam ezt a nevet, és még egyszer elismételte, és mondta, hogy neki köszöntünk mindent. És tényleg így vagy, ahogy az ember kezd festeni, és én mindig azt mondom, hogy nekem a festés az egy öncélú dolog, mert én újra átélek, és annyi mindent tudok meg ezekről a világokról és ezekről a képekről. Én igazán 80-90%-át inkább olvasom, kutakodok, és 10% a festés, az már csak
az csak végrehajtja az ember, de addig vezető utat én olyan dolgokat ismerek meg, és Klebersberg Kuhnónak nem csak az élete, az a szűk 10 esztendeje, amit letett a világba, hanem hogy a feleségével való kapcsolata. És akkor jött egy második vonal és második kiáltás, hogy elfeledjük a grófnőt. Aki elveszti a férjét nagyon fiatalon, és teljes magányban, özvegyi magányban, az még az özvegyi nyugdíjat is megvonva él nagyon hosszú ideig. És ha püspökünk nem fogadja be a püspöki palotába, akkor nem tudom, hol teszi le a fejét, mert hogy semmilyen, mert a kitelepítés után mindent elvettek tőle. És természetesen ez is tisztelegve a grófnő előtt próbáltam olyan dolgokat megfesteni, mint az eszményi házasságot, megismerve egy olyan házasságot, hogy például nem lehetett gyermekük, és egy olyan világot hoztak maguknak létre, ami megint egy példaadó. Hogy miért festem meg ezeket a tárgyakat? Azért, mert valahogy nekem ezek a tárgyak mesélnek az emberről. Az, hogy megfestem az íróasztalát, mert hogy az olyan nagyméretű volt, hogy nem tudták kirabolni, kivinni a könyvtárából, mert olyan széles volt. Ezek a történetek szépek és annyira emberiek. Vagy hogy felajánlja Klebersberg Kuhnó grófné az akkori Tudományos Akadémiának az egész könyvtárát, és Rákosi Nencel azt mondta, hogy nekik nincs rá szükségük. És akkor így persze, hogy akkor az ember a könyveket kezdi el festeni. Ez egy része a teljes anyagnak, egy válogatás. Bárhová nézek, igazán a mögöttem lévő, ez lehet egy ilyen kakuktojás, de hát nekünk szegediek a Szentgyörgyi, hogy Szentgyörgyi Albert visszajön Cambridge-ből Szegedre, az megint Klebersberg Kuhnónak köszönhető. Meg Klebersberg Kuhnó egy Rockefeller alapítványtól szerzi be azt a pénzt, hogy úgy felépíti és felszereli azt a gyönyörű labort, hogy Szentgyörgyi azt mondta Cambridge-be, hogy ilyen laborra, hát persze, hogy hazajövök. És hát neki látjuk a mögöttem lévő motorkerékpárját, amivel ő száguldozott Szegeden, és így, hogyha végignézek, hogy a egyik kedvenc korstílusa Klebersberg Kuhnónak a gótika volt, mert tudjuk, hogy vallás és közoktatásügyi miniszter volt, és hogy a vallásügyi miniszter, hogy ő neki a jobb keze egy piarista szerzetes rendi pap volt. Úgyhogy ezek olyan szép összecsengések, vagy hogy mennyire szeretett utazni, hogy az utazásait hogyan építette föl. Én nem szeretném szaporítani a szót, mert a lányám azt szokták mondani, hogy mama, hogy téged megkérdeznek Klebersbergről, holnap estig tudnám beszélni róla. Nekem is el szokták. Igen, és azt mondta, hogy mama, hidd el, téged, ez nagyon érdekel, nem biztos, hogy mindenki, csak úgy engedtek el, hogy rövid légy. Úgyhogy én megpróbálok rövid lenni, tényleg mesélnék róla, mert egy példaadó ember, és sokan mondják, hogy ma nincsenek példaképek, de ott vannak előttük a példaképek, csak egy kicsit utána kell nézni, és hát itt van előttünk, és én nagyon szeretném, és nagyon hiszek benne, hogy ő föntről mosolyog, és hogy jó helyen, és jó millió van ebben a helyen, és amikor én megismerkedtem Péterrel, akkor én tudtam, hogy jó kezekben van, jó gazdája van ennek az épületnek, mert olyan szellemiséget és egy olyan közeket hoz létre, ami nagyon ritka ma már, és ezt nagyon kellene őriznünk foggal körömmel. Úgyhogy én nagyon szép estét kívánok az előadáshoz, és fogadják szeretettel a képeimet, és ezáltal, és ezekkel a szavakkal szeretném megnyitni. És köszönöm, hogy megfelelően.